Figyelem! A következő műsorban hangzottak megzavarhatják egyes nézőink nyugalmát. Egy kísértet, egy halott személy, néha pedig állat állítólagos megnyilvánulása. Az általános elképzelés szerint a kísértet az elhunyt személy szelleme vagy lelke, ami a Földön maradt a halál után. Némely hagyomány szerint a kísértet csak az illető személyiségének maradványa, és nincs közvetlen kapcsolatban szellemmel vagy lélekkel. A kísértetek mérete és alakja megegyezik az élő lényekével, de ezüstös, homályos, félig átlátszó vagy püstszerű. A parapszichológia az anyagot, amiből a kísértetek vannak, ektoplazmának hívja. A kísérteteknek nincs anyagi testük, mint az eleven embereknek. Ehelyett asztrál testük van. Gyakran nem teszik magukat láthatóvá, hanem más módon érzékeltetik a jelenlétüket, mint például tárgyak mozgatása, hangok kiadása, stb., amelyekre állítólag nincs természetes magyarázat. A nyugati világban gyakran tartják a szellemeket olyan lelkeknek, amelyek képtelenek halálkuk után megnyugváson lenni, és ezért vándorolnak a Földön. A megnyugvásra való képtelenség magyarázata sokszor egy elvégzetlen feladat, például egy áldozat, aki bosszút akar állni a saját haláláért. A bűnösök néha azért vannak a világban, hogy elkerüljék a büntetést a túlvilágon, mint a pokol vagy a purgatórium. Egyes elképzelésekben a kísértetek a limbó lakói, ami az a hely, ahova meg nem keresztelt gyermekek kerülnek. Nem árt megijedni, hogy a Biblia tanításait követő keresztény egyházak nem hisznek a szellemekben, mint visszatérő halottakban, és az ilyen jelenséget a legtöbb esetben is démonoknak tulajdonítják. Sziasztok! Sziasztok! Na, hát most nagyon vártatok már a legendák nyomában következő részét, úgyhogy előálltunk mindenféle ingyenségekkel. Mint tudjátok, kiderült a címéből a videónak, szellemekkel fogunk most foglalkozni. De lesz egy csavar történet, mert mégsem, hát mit szeretném? Egyébként, igen, amit hallottatok az előbb, azok az alapfogalmak voltak, nem akartuk saját szavunkkal elmondani, ezért utána néztünk és elmondtuk úgy. Szóval, nem is tudom, mivel kezdjük, ilyen sztorikkal. Hát mondom, mivel akarod. Jó. Összegyűjtöttünk pár sztorit nektek. Úgyhogy... vagy link, a linket? A linket, mert ott vannak az ekvivalgyugában. Vagy ide bevágjuk a képeket, amik ott vannak. Hogy a világ elvileg leghitelesebb szellemképei, és az azokhoz kapcsolódó történetek. Nem hosszúak. Sőt, rövide. Na, az az első. The Brown Lady. A barna hölgy, vagy valami ilyesmi. A valaha készült legismertebb kísértett fotót a néhai Charles Townsend feleségének Lady Dorothy Townsend megtulajdonítják. A fénykép 1936-ban a család otthonában, Raynham Hall-ban, Norfolkban, Angliában készült. A mendemondák szerint Dorothy vesztét egy szerelmi háromszög okozta. A fiatal feleség Lord Wharton szeretője volt, Charles fél gyanakodott rájuk. A hallotti anyakönyv kivonat szerint Dorothy 1926-ban meghalt, temetés sokak szerint csak átverés volt, hiszen Dorothy akkor még élt. Büntetésből az elkövetett hűtlenségéért férje a ház egyik magányos szobájába zárta, és ott tartotta sok-sok éven át, egészen a halálán. Freddie Jackson visszatérése. Freddie Jackson szerelő volt a királyi légitársaságnál az első világháború alatt. 1919-ben életét vesztette egy szerencsétlen baleset során, amikor egy repülőgép propellere halálosan megsebezte a katonát. Két nappal később a szakasz a fotózásra volt hivatalos, amelyen, hogy nem, Jackson is feltűnt. Lord Camimere oda volt a míves karosszéket ért, amelyben naphosszat ücsörgött. Nem is engedte másnak, hogy használja kedvenc bútorát. Egy sajnálatos lovasbaleset folytán a Lord elhalálozott. A fotós nyitva hagyta a kameráját a könyvtárszobában, míg a háznépe a Lord temetésén vett részt, néhány mérföldön távolon. Csak az előhíváskor vették észre, hogy a Lord kedvenc székében mintha ülne valaki, aki nagyon hasonlít egykori tulajdonosára. Az Angol Nemzeti Múzeum szelleme. Ralph Hardy, nyugalmazott anglikán lelkész készítette a következő fotót 1966-ban, az Angol Nemzeti Múzeumban. A lépcső alján fényes alak látható, aki éppen felfelé igyekszik az emeletre. Két keze jól kivelte a védőkorláton. A sok vitát kiváltott fotó megvizsgálták a Kodak szakemberei, és úgy találták, a kép nem hamisítvány. A titokzatos sofőr.
1959-ben Mabel Shinnery a temetőbe ment, hogy meglátogassa elhunyt édesanyját. Készített néhány fényképet a sírról, majd az út felé fordult, hogy készítsen egy képet az autóban várakozó férjéről is. A film előhívásakor meglepetten vették észre, hogy a férj mögött egy tisztán kivető arcú sofőr ül. Mrs. Shinnery a szellemben saját édesanyját vélte látni, akinek történetesen a sírja mellett ácsorgott. Na, hát ezek voltak a leghíresebb sztorik, és most kicsit kitérnék arra, hogy milyen személyes tapasztalatunk vannak, illetve voltak ezzel a témával kapcsolatban. Talán, ugye amikor tudni kell, hogy én meg Custer régen osztálytársak voltunk. És egy idő után ugye már sokat volt nálunk, meg sokat is aludt nálunk. Azt így volt, mikor kimentünk például erdőbe, és egyszer kimentünk egy temetőbe. Hát nem kell mondani, hogy eléggé olyan éjfél tájt volt az idő. Hoztuk kamerát is, mi egyébként nagyon ilyen mániákosok voltunk, hogy próbára tettük a bátorságunkat. Mindenképpen le akarunk nyílni. Mindenképpen akartunk. Egy videót egyszerűen, hogy ténylegesen mi tudjuk, hogy nem csináltunk a felvételre semmit, és levideóztunk, hogy biztos, hogy megyünk a dologban. Igen, igen, igen. Majd mutatunk videókat, amik hitelesek, vagy kevésbé, meg elmondjuk a véleményt. Most viszont az, hogy mi, hogy mentünk bele ebbe a témába. A lényeg az, hogy mind a ketten hittünk a szellemekbe, vagy így... Korábbi tapasztalatok miatt szerintem... Igen, igen, azt. Igen. Tehát régebben is például volt az, hogy nálunk a hatvani ház az már egy elég régi ház. És hát ott is volt több tapasztalat. Például ugye egyszer volt az, mikor szobámba voltunk, aztán voltak ilyen lépéshangok, kutyák megkergültek. Kislány nevetés. Na hagyja, az egy másik dolog. Jó, ez másik dolog, igen. Igazából azért nem akartuk megcsinálni ezt a videót, mert túlságosan és olyan sok történet, meg olyan sok tapasztalat van, hogy hát kezdtél nem nagyon akart ezt. Meg valamit nem is mondhatunk, nem igazából szerintem. Ja, igen. Úgyhogy, na mindegy, tehát a lényeg az, hogy egyszer mentünk a temetőbe, évfél körül, kamerával, hárman voltunk, és hát nézelődtünk meg minden, de egy idő után már, tehát nem 10 körül mentünk be, de ott voltunk, hogy évfélig, tehát majdnem, hogy ránk sötétedett, emlékszel? Nem volt akkor még, ilyen világos szürkület volt kb. Na mindegy, és nézelődtünk, vittünk zseblámpát is, és egyre jobban ilyen nyomasztóvá vált a környék, hirtelen úgy éreztem, mint hogy ilyen 1000 szem így nézne. Rohadtul idegesítő volt. És aztán, hát ez később derült ki, de az egyik ismerősünk, hát elment húgyozni. Viszont a hülye nem vette észre, hogy lehet, hogy ez sírt húgyozott le. Na mindegy, ezáltal voltak pluszba ilyen szarságok, de amikor kimentünk a temetőből, akkor a hátul, amikor hátrafordultunk, már is láttunk, hogy valaki áll a temető bejáratánál. Igen, igen, igen. Na mindegy. Na, és akkor elmondom a személyes tapasztalatomat. Ezután, a történet után én hazamentem. Az előszobában ugye levettem a jacket, meg minden, mert azért ez egy téli napon volt, nem nyáron volt, vagy nem is tudom, hogy mindegy, levetkőztem, meg stb. És hallottam egy kislány kuncogást, ami most is az ide. Nem adtam neki nagy hangot, gondoltam, hát hülyeségbe beképzeltem, stb. És hát mit tudom, elmentem gépezni, meg stb. A szobámba. És amikor úgy döntöttem, hogy na, akkor most lemegyek zuhanyozni, akkor ugyanott a előszobába megint hallottam. De ezt úgy képzeljétek el, hogy ez a hang, ez olyan, mintha a füledben kuncogna egy ilyen 5-6 éves kislány. Hát akkor nem mondom, eléggé beszartam. Fogtam egy ilyen kis, akkoriban ilyen, milyen volt? Grill csirke. Ja, a Sony Ericsson telefonom volt, és akkor leraktam a ajtóval szembe a telefont felvételre, és elmentem zuhanyozni. Akkor nem tapasztaltam ugye semmit, meg minden, jövök vissza, és le van esve a telefon. Le volt döltve, tehát én kitámasztottam direkt, hogy ne dőljön el, és a másik oldalra dőlt, tehát előre, és le is esett még az asztalról.
És hát visszanéztem ezt a felvételt, és azt láttam, hogy amint megyek kifelé, a fürdő felé, a hátam mögött egy ilyen fekete, ilyen kis, ilyen Halloween-szerűbe, egy ilyen fekete ajú kislány megy. Tehát nem is kellett mondanom, hogy én úgy beszartam, hogy könnyem taknyom egybefolyt, kb. És az az érdekes igazából, hogy én ezt nem mondtam el Castiel-nek, viszont másnap pedig elkezdtem mondani, hogy ő arról álmodott, hogy engem egy kislány kergetett az erdőbe. És én ezzel nagyon kiakadtam, hogy... Tényleg, amúgy ez így. Hogy ez mi? Hogy nem is beszélek róla, és erről... Jó, hát most így lehet izni, hogy most ez véletlen, vagy minden. Hát de ez csak a kezdet volt. Egész nyáron. Folyamatosan tapasztaltunk ilyesmit. A legdurvább az volt, amit már édesanyám is tapasztalt, hogy az már olyan szeptember környéke volt, tehát mit tudom, mentem külön tanárhoz, és amint kitettem az ajtón a lábam, hirtelen a kredencnek az ajtaja így kinyílt, kirántódott a polc, és az összes tányér összetört. Anyum nem is kell mondani, hogy eléggé megijedt, pedig ő nem ilyen félős, meg azért neki is voltak ilyen tapasztalatai. Hát ott már nagyon is bekönnyezett, mert ez abszolút olyan stabilan volt eddig, és pont azután, miután kirakom a lábamat, meg régebb, meg olyanok, hogy Castiel-nél voltam, direkt bekapcsoltuk MSN-en, még jó, akkor az volt. MSN-en bekapcsoltuk a webkamerát, ugye be volt állítva az MSN, hogy automatikusan elfogadja. És délután 2 óra volt, és képzeljétek el, hogy ilyen 3-4 perc alatt olyan korom sötét lett a szobába, meg hangokat is hallottunk. Na volt valami, nem voltam, hogy senki azt mondtuk. Nem, igen, tehát szinte egész nyáron majdnem egyedül voltunk, mert anyám még akkor Pesten laktak, meg dolgoztak is, tehát ilyen hétvégente jöttek haza. Úgyhogy, és hazamentünk, és miután már egész ők bekapcsolva hagytuk a kamat, és akkor úgy döntöttünk, hogy átjövünk hozzánk, és akkor meg világos volt akkor meg. Az is nagyon durva. És az, mikor ott vagyunk nálad, egyszer 3 vagy 4 voltunk, elmegyünk, mutatod oda lefeküdt, vagy nem tudom, nézd a tévét, és mikor visszaértünk a második múlva, akkor mondta, hogy mi megjöttünk egyszer, mert konkrétan hallott, hogy bementünk a szobába, meg minden. Ja igen, hát igen, volt olyan, hogy hát nekem nem úgy volt, hogy csak úgy kimegyek, azt majd jövök, mikor jövök, hanem nekem időre kellett akkor hazamenni, kb. 16 éves voltam, és hát mit tudom, meg volt szabva, hogy 10-re menjek haza. Jó. 10 óra 5 perc van, anyám hív, hogy azt hiszed, hogy szórakozhatsz velem? Mondom, mert most mi van? Azt mondja, az előbb voltál itt, most meg azt hiszed, hogy alszok és visszamész. Mondom, most megyek haza. Miért nem voltál itthon? Mondom, nem, most megyek. 5 perc is otthon vagyok. Na jó van, akkor gyere haza, mert itt valami van. És hazamentem, és elmondta, hogy hát be volt fordulva, tehát pont az ajtótól ellentétes irányba volt, már majdnem aludt, és akkor hallja, hogy valaki hazajön, kinyitja az ajtót, végig sétál a konyhán, egészen anyámnak a szobá ajtajáig, rendesen hallja, hogy még kicsit be is így néz valaki, és aztán így ennyi. És miután kiment megnézni, akkor látta, hogy senki nincs itthon. És azt hitte anyum, hogy én azt hittem, hogy alszik, és akkor én visszamentem, ahol voltam, és kiderült, hogy nem. Akkor is megijedt egy kicsit. Neki amúgy rengeteg ilyesmi története van, többet tudna mesélni. Hát, meg nálad az a hajas. Jó, hagyjál, volt annyi minden, nem érkezem. Hát nála az volt, hogy ugye... Ez gyerekkor van. Ugye, hát Castiel-nek az anyja ilyen rövid barna hajú, ilyen világos barna hajú. Akkoriban még nekem is rövid volt a hajam, szóval szimpla, mint 5 centis hajam volt. És neki is ekkorom fekete, tehát... Na mindegy, és egyszer mondta, hogy az egyik... Mi? Hogy a kádban ilyen tömérdek mennyiségű egy haj volt. Volt, itt egy ember fel. De azt kell mondani, hogy azt a hibát vétette el Castiel, hogy nálunk hergelte, tehát... Ócsárolta elég komolyan, hogy ha itt vagy, akkor gyere ide, te szemét látod, geci, meg stb.
És mondtam, hogy te ezt addig fogod izélni, még a végén megbánod is. A másnap, meg harmadnap, meg már nála voltak ezek a dolgok, nálam még nem voltak. Úgyhogy, de azt hiszem utána is néztünk, bár azt nem tudnám biztosan mondani, hogy az az volt. Mi? Hát emlékszel? Hogy, hát, hogy volt a régebbi időben, hogy hogy egy kislányt elütöttek, vagy mi? Nem, ott az egy temető volt, hallottatok én. Mit? Ami temetőre épít, ott az egész környékot, egy temetőre épít. A temető? Hát nem. A temető egy temetőre épít. Nem, az egész környék, mondom, ott nálatok az épületek. Jó, hát régen az igen, az egy török temető volt még akkoriban. Jó, de nálunk alapból volt egy személy, pluszban még jött ez a kislány, vagy én nem tudom. Meg volt ott egy mama is, meg egy csávó kalapban, aki rá utazott és nálam. Hát igen, az a kalapos... Nem tudom, mi a szar ez a mű. Azt nevelőapám hozta, mert ő kamionos volt, és egyik fényképen, egy karácsonyi fényképen, hát ott volt mellette egy ilyen kalapos, ilyen, ugyanígy ilyen füstös kis árny, úgyhogy azt sem tudtuk kavarakni. Viszont nálunk egy mama volt, de az a fürdőszobában, mert a régen fürdőszoba az ilyen, hát most ilyen pottyantós WC volt, azt kialakítottuk rendes fürdőszobának, és hát ott anyum is érezte állandóan, hogy ott nagyon hideg van. Ott állítólag egy mama lakott, a régi lakos, és fontosan keresi az unokáját. Na, itt a gubanc az, hogy amikor építettük ezt a fürdőt, akkor találtunk kisgyerek csontvázakat, konkrétan egy koponyát találtunk, aminek lyukas volt, tehát az betört koponya volt, illetve egy-két csontot, és hát nekünk az a sejtésünk, hogy az a mama az kereste az unokáját, de nem tudja, hogy hol van. Meg ez a tipikus, hogy ugye a hőmérséklet változás, ami szokott lenni. Még az, hogy mozogtak már nagyon a ruhák, amit kiraktunk. Tehát ott folyamatosan aktivitás volt ott a fürdőszoba környékén. Na mindegy, és akkor ugye lezajlott ez a 3 hónap, elég ilyen aktív dolgoknál, meg az, hogy mindig eldőlt az a szaros elmosó, akárhogy raktad, tehát tényleg mi is szkeptikusan álltunk az egészhez, hogy hát biztos nem volt rajta, meg biztos, de egyszerűen nem tudtuk, már olyan dolgokat tapasztaltunk, amit már tényleg nem tudtunk hova rakni. Nem beképzeltük, nem az, hogy ez tényleg az volt. És az a poén, hogy most is, hogy válogattuk össze a videókat, még most is egyébként olyan dolgokat hallottunk, hogy mintha megjönne valaki, levenné a kedvencem a tésztás zacskót, és akkor bontaná ki. Na, és kimegyünk, és semmi. Semmi csörömpölés. Azt hittük, hogy eldőlt a szatyor, tök stabilan volt, tehát már sem tudjuk volna. Na, visszamentünk egyébként a... Mi az? Mikor szellemfűdésztünk. Igen. Ezt ne próbáljátok ki. Az soha. Semmilyen körülmények között, mert minden hülye tínédzser megcsinálja, mi is megcsináltuk. Nem akarom. Az olyan volt, hogy hát... Elvicceltük amúgy az egészet. Ez volt a baj. Nem is az, hogy nem tudom mi volt az. Elvicceltük, jó, abba hagytuk volna, és utána ott úgy hirtelen volt valami agyfasz, hogy olyan volt, mintha valaki ott vagyunk a szobában, és így konkrétan elfutott mellett, hogy valaki ötösen hallott ott, hogy dübölög a lába a talajon, és így hirtelen abba hagyta. És utána megint jöttek ilyen durvában. Igen, az, hogy kopácsolt a redőnyön. Tényleg az... Szóval, igen, mi... És az, hogy tényleg ilyen nem szabad játszani, utána próbáltuk a queer táblát is, emlékszel? Ja. Szóval mi próbálgattuk meg, úgy valahogy így vonzott is minket ez a... De nem szabad, mert olyan kapukat nyitunk ki, amit nem lehet bezárni, csak rendes szakértők által. Szóval ezért is, hogy amikor jönnek ezek, szellemek nem léteznek, mi csak rögünk, mert mi saját tapasztalatainkat tudjuk. Mi is próbáltuk megmagyarázni, nem lehet. Ez aztán is rengeteg ilyen történet van, aki mindenki is személyes tapasztalatáról beszámol, úgyhogy
meg a videók, abból is rengeteget néztünk, szinte teli néztük már YouTube-ot ilyen videókkal, hitelesebb, nem hitelesebb. De a lényeg az, hogy jók, mert inkább egy horrorfilm, esküszöm. Igen, mi nálunk mindig ilyen nyomasztó, félelmes hatást gyakorolt. De a történetet nem fejeztem be, elmentünk egy 3 hónap után vissza a temetőbe, megnéztük azt a sírt, ahol az állítólagos haverunk ugyozhatott. Aztán tényleg volt ott, de nagyon be volt így nőve, tehát ilyen nagyon kis szerényes kis sír volt, amit elégében nőtt a gaz. Úgyhogy hát úgy próbáltuk korrigálni, hogy megtisztítottuk a sírt, átállítottuk a gazokat, meg lesöpörtük róla, és akkor így mondtuk, hogy távozz békével, szóval többé. Utána már nem volt ilyen. Ennyi, nem? Ja. Hát meg még ugye a... Meg még sok ezer dolog, amit én nem mondok el senkinek, azt mondom. Igen, egyébként Castiel Askián, ő már egyszer ezt történetet kifejtette. Mert kicsit másképp volt, mert te jobban tudod, mert te többet tapasztaltál minden. Meg az, hogy ilyen árnyak elmentek a... Na, ez nem teljesen. Nálatok, ugye. Szóval, eléggé durva, igen. De valamit te se tudsz amúgy, de nem is fogod szerintem. Még. Mert nem tudtam eszembe. Annyi volt tényleg, én nem is tudom nekem gyűjtem. Danyud is mesélgetett ilyeneket. Hát persze. Mikor ő is megtisztított egy sírt. Ja, megtisztított egy sírt, aztán egyik éjszaka meglátogatta őt valaki, egy férfi az ágyánál, és mondta, hogy köszönjük. Anyám, nem tudom, miről van szó, csak utána egy fél évvel jött rá, hogy egy... Hát, hogy a szelleme volt konkrétan, amikor az emberek a sírba fekszik. Mert ott utána ott volt egy nő, de legközelebb mentek a temetőbe, és ő mondta, hogy itt a... Itt tudom én ki feküdt, aki bányában esetben halt meg, és a csávó, aki ott állt anyámnak az ágya végében, az egy bányász volt végül is. Meg ilyen fasságot mondjuk. Szóval igen. És leginkább olyan emberek fognak ilyet tapasztalni, akik kicsit nyitottak. Valahogy megérzik, hogy mennyire lehet, mennyire fogult erre az ember, mert hogyha tényleg szkeptikus vagy nem hiszel benne, akkor soha nem fogsz ilyet tapasztalni. Aki meg kicsit hajlik erre, de olyan, mintha érzékelnék a 6. érzékkel, hogy most ez hogy ezt lehet így vonzza az embert, és valóban. De még akkor is, mikor beszélsz róla, óvatottan is jönnek, de az már nem hiszem, hogy bemesélés, hanem itt aktívabb lenne. Most, hogy itt beszélek, lehet, hogy most is lesznek ilyen hülyeségek. Köröttünk itt köröznek, és... De egyébként... De most még hogy azt is mondják, hogy beképzeled, az már valóság. Ha beképzeled... Ha megalkotta az elméd, akkor az a valóság már. Ja. Jó, én biztos aláírom, hogy vannak átverések, én is... Valószínűleg elég sok. Meg tudom, hogy én mindig szkeptikus fejjel próbálom meg, hogy reálisan megmagyarázom, hogy ez miért lehetett. De amikor nem tudok rá magyarázott, akkor nem tudom, mit csináljak. Meg mikor annyira nyilvánvaló valami, amit nem is akarok megmagyarázni, mert hát... De egyébként én gondolkoztam is, hogy mit lehetnek ők nekem. Castiel mondta, hogy ilyen árnya lények, vagy mit. Hát inkább ilyen visszhangok marad. Most képzeld el, hogy 1400-as években volt egy ember, aki pont egy olyan dolgot nyílt át, amit hogy lenyomat megvan az univerzumban, és ezt néha visszajátsz, akármi lehetséges. Tehát végül is egy anyagról beszélünk, ami nem tudott úgymond feldolgozódni. Szóval ilyen téren nincs lélek, nem is létezik a lélek ilyen téren. Hát a lélek tudományosan nincsen, de minden ember tisztában van vele, hogy van lelke. Meg hát ugye a videóban láttunk azt a nőt, akinek kijött a lelke. Vagy jó, mi, nem a lelke. Tudja, nem tudod, hogy... Hát jó, a vége az eléggé a durva volt, de nem tudod most miért mondani ezt. Meg az a baj, hogy a mai technikával tényleg szinte minden így rekonstruálható, de a ilyen 1936-os fényképeket nem tudod. Ez igen, mindig ezt azon fel is példának, hogy most nem az ide, amikor olyan, amikor nem volt se Photoshop, se semmilyen szar, akkor mégis hogy? Igen. Ugye akkor is voltak módszerek persze, de na. Mikor a üzék mondják ki a cég fejlesztői, vagy mi a franc, a cégnek a fejesei mondják ki, hogy ez a kép biztos, hogy valós, mert ezt nem lehetett manipulálni. Igen, meg hát vannak ilyen szervezetek, akik úgy próbálják manipulálni. Mit olyan, van egy adott fotó, például Loch Ness szörnyel is próbálták azt a leghitelesebb fotót így megcsinálni, de igazából mindegyik annyi pénzbe kerül, hogy nem érné meg.
Ha most érted, csinálok egy fotót, bekerül valóban, én nem leszek gazdag ezért. Amíg szerintem a nevem te van lehet ma mondjuk, mert ha nagy lesz a látogatság a helynek, ahol csináltam, akkor neked nagyobb bevétel jöhet. Hát de ez... Na mindegy. Mit akartam még mondani? Csináljának a videó? Ja. Hát akkor egy pont egy fél órában ugye betaglaltuk, hogy mik voltak a tapasztalatok. Illetve... Nem kéne külön? Külön? Sok olyan lesz szerintem, hát most inkább egy filmet hallgassak végig egyszerre, mint egy... Na, értem. Hát nem lesz egy órás. Mindegy, hát most na. Összevágunk pár videót, az kész. Jó van.